Hello! Most itt nyitni fogunk egy Színözön 3 ládakulcsot, 45 feliratkozós külön kiadás. Anya tejbe Grész! Igen, adni fogunk tejbegrészt, nézzük meg, kinyitjuk. Mire kell kattintani először a kulcsra, hogy a ládára parizer? Nem tudom. A deck 9 talajvíz, Rockclick Inspect szerintem. Oké. Megnéztük, imádkozunk Gébenhez, hogy kapjunk valami kék skint. Én ebben reménykedek, hogyha kinyitunk egy kék skint, én szerintem lemegyek az utcára, csinálok egy vlogot róla, lesz róla videó, hogy én... Face reveal. Igen, face reveal lesz, minden ki fog derülni. Nos, a kulcs végére fogunk kattintani, oda, és konténer kinyitása. Megvárjuk a csillanást. Először megbűvöljük itt a dolgokat. Megvárjuk még amíg betöltődik minden. És melyik csillanást kell megvárni? Várjunk csak ott azt a felső csillanást. Felső jobb. Ja, nem a felső bal? Nem felső jobb. Jó. That's the legjobb. Jó, de izgulok, anya, kinyitottam. SSG 08 statrak keresztes szellem, lol. Lila statrakos skin. Lila. Hát ez szar. Jó, ez nem lett kék skin, azt hiszem Rage Out.